Algoritmusok, elemzések, statisztikák, diagramok, függvények, kémia, matematika. Talán nem hiszik, de a mezőgazdaságról van szó. Mára már legalább annyira szerves része mind az előbb felsoroltak közül a föld megművelésének, mint a kapa, az ásó vagy az eke. Persze csak a tisztességes mennyiségű termésre vágyik az ember. It's not only a product that they are using, but it's a whole system which is supporting the use of this product. Eric Thomas, a Syngenta szakembere szerint a növényvédelemben ma már minden lehetőséget megadnak, hogy a nagy célt, a 6 tonnás napraforgó termésátlagot elérhessék a magyar gazdák. Ha mi a köztermesztésben arról beszélhetünk, hogy 6 tonnát hogyan érjük el, az azt jelenti, hogy a nemesítésbe és a technológiába ott már rég túl vagyunk ezen. Tehát csak is azon múlik, hogy ki mit hoz ki a növényéből, mert a tudás és a termés ott van benne. A jövő pedig már megérkezett a gazdálkodásba. Eddig nagyon sok minden arról szólt, hogy hogyan adaptáljunk egy-egy növényt az adott klimatikus zónára, a biozónákba gondolkodtunk. Most a mai termesztés is, a jövő meg abszolút, az helyspecifikus gazdálkodásról szól. Arról szól, hogy egy adott táblán belül mi kell. A jövő meg egyértelműen arról fog szólni, hogy mi kell a növénynek, egy individuális növénynek, hogyan tudjuk a leginkább mindent megadni, vagy a szükségleteit a leginkább kiegészíteni ahhoz, hogy a termés potenciáljához közel kerüljön. Persze a természet mindig közbeszól, és ez így is marad. Ezért Tamás szerint sose lehet majd elérni a potenciális maximumokat, viszont megközelíteni igen, és ebben segítséget is adnak. Our objectives in crop protection is to make sure that we can deliver solutions to growers that can help them to monitor what is happening in their field, right? So what is the level of pest pressure, and to deliver solutions, so products that they would have to apply according to the pest that they have at the right time, at the right moment, with the right rate, with the right level of use. So that's really what we are targeting. Egyfelől tehát ott a növényvédelmi támogatás és tudás. Másrészt mostanra adottak az új elemzési lehetőségek is. Management zónákba gondolkodunk, táblán belül, ez ma már valóság, hogy táblán belül vetéstérképekkel határozzuk meg, hogy az adott táblafolton vagy tábla részen mi a legmegfelelőbb tőszám, de tovább megyek, nem csak hogy tőszám, hanem ma már a technológia azt is tudja, hogy hibridet váltunk vetés közben, mert mondjuk egy másik hibrid jobban reagál mondjuk arra a talajfoltra, vagy arra a talajszerkezetre, és minél inkább fejlődik a technológia, annál jobban értjük meg azt, hogy azt a reakciót adta nekünk a napraforgó tavaly, vagy tavaly előtt, az ezért volt, ugye erről szól a programunk, hogy értsük meg a növényt, és a technológia és a genetika adta előnyöket, azt hogyan ötvözzük mi ebbe a programba itt a Syngentánál a termelőkkel együtt tulajdonképpen. Az elmúlt hetekben számomra is kiderült, hogy a Syngentánál tényleg szoros együttműködésben dolgoznak fejlesztők és gazdák. Az eszmecsere pedig nem áll meg a szántóföldek szélén. Definitely the growers are also expecting some advice from our industry on how to use these products, and that's where we are putting more and more attention from our side, involving, digital solutions to support the growers in the use of our products, but also to really understand what is happening in their field, especially with sensor, satellite, image, drones, again, to make sure that they can use our products with the right level of efficacy at the end. Erik szerint a magyar termelők elképesztően nyitottak és modern felfogásúak, és akárcsak a napraforgóban, bennük is magas a potenciál a fejlődésre. I will definitely say that the Hungarian farmers are at a quite high level. They are quite keen to have new technologies and to try to understand what they could take in their growing system that could potentially bring them to a new level in terms of yield, in terms of consistency, in terms of quality of their production. A magyar szem mást is lát azért, de Tamás is büszkén beszél a hazai termelőkről.
Időnként nem könnyű persze meggyőzni őket arról, hogy egy új hibrid az többet is tudhat, de nyilván ez már a mi felelősségünk, és én úgy gondolom, hogy közösen jól tudjuk ötvözni ezeket a dolgokat, hogy tényleg hatékonyabbak legyünk. És van még egy fontos szempont. Úgy kell hatékonynak lenni, hogy közben a jövő generációira is gondolunk. A Földet azt ugye nem a nagyapáinktól örököltük, hanem az unokáinktól kaptuk kölcsön. Ez egy abszolút egyre inkább valós tartalommal bíró mondás sajnos, ahogy itt nézzük a klímaváltozás hatásait, vagy a szélsőségek hatásait. Éppen ezért gondolom azt, hogy a napraforgó az egy borzasztó jó növény, mert nem arról szól ma a napraforgó termesztés, mint mondjuk más növénykultúrák esetén, hogy adjunk oda 3-szor annyi inputanyagot, lehet ez tápanyag, vagy víz, vagy sok minden, adjunk oda 3-szor annyit, és 3-szor annyit fog teremni. Itt nekünk ez a program arról szól, hogy hogyan tudjuk a meglévő erőforrásokat optimálisan felhasználni. A növényvédelemnél ugyanez az irányelv a cégnél. Either you can increase the area. I'm not so sure that we can do that to a large extent in Hungary, right? At one point of time we have the land that we have. So the ultimate element that we can do is also to increase the yields that we have on a given field, right? Just to avoid, to turn some forest, for instance, in some countries into production areas. What we need is potentially to increase the yields that we have in some hectares. So in Hungary, yes, as you said, we are going, you need to make sure that you use the best hybrid with the best genetics that can deliver the yield potentials that you can expect. We don't need more chemical to raise more sunflower seeds. That's quite an important message. Better use, clearly, on this. A 6 tonnás átlag óriási vállalás, ezt a szakemberek is elismerik. Jelen pillanatban sokan kételkednek is még benne, amikor a jelenlegi szintet nézik. Nagyon messze vagyunk attól, hogy az üzemi átlagunk 6 tonna legyen, azért 3 tonnáról 6 tonnára felmenni, ez akár nemzetgazdasági jelentőségét, ha belegondoljuk, ez óriási. Ebben hiszek, hogy ez nem lehetetlen. Lesznek évek, lesznek ingadozások, de minél közelebb kerülünk ehhez a célhoz, annál inkább tágítjuk a saját határainkat is szerintem. A határfeszegetésen túl még valamit ígérnek a szakemberek, hogy az odavezető úton nem engedik el a gazdák kezét. Where we are going with them on this area, and they are definitely using more and more equipments on this side. So, being again precision application materials, being sensors, being digital solutions with a lot of algorithms that helps them to take those decisions. A távoli jövőről is van már elképzelés. Igaz, hogy mi lesz 10-20 év múlva? Abba talán még a csillagok is beleszólhatnak. Akkor már nem a 6 tonnás célról beszélgetünk, hanem arról, hogy emeljük az országos átlagot akár a 10 tonnához, és nagyon szép lenne azt látni, hogy van egy olyan növényünk, mint a napraforgó, amiben Magyarország rajzolja a világtrendet, és Magyarország az, akit követni lehet technológiába. Meglátjuk. A tervek jók, az irány megvan, és egyre több eszköz és tudás áll a gazdák rendelkezésére. Ha velünk tartanak egy hét múlva, azt is megtudhatják, hogy a konyhában mikor melyik olaj a nyerő. Várjuk Önöket akkor is!